Aha. Almáznak. Mm, az Roli HD 2004. De várjál, a nevét másolja ki, leírom neked a nevét. De a gyerekek, látni fogjátok, hogy mit írok telbe Hoferának. Ez a neve a gyereknek. Ő nála van egy 105-os alma. Ő lehetetlen megölni, szóval állítólag 60 inventorű van nála. Annyia van a max. És hát sok szerencsét a megöléséhez. Most már kb. Fél szerver az ő szettjére pályázik, fél szerver az ő almájára pályázik, és nem azért, mert mi most ezt nem tudjuk megölni, csak hát igen, nem tudjuk megölni, azért, mert nem tudunk játszani, nem övék a szerver, nem az övüké. Ha nem lehet játszani, nem lehet kimenni, nem lehet tölni, mert ezek uralnak mindent. Cségós ládába pörgettem, full védelem 20-as lábszárvédőt, semmi nem működött. Ja, és igen, és leszeretném szögezni, hogy reggel még nem volt almájuk, akkor folyamatosan hullottak mi tőlünk, átmentem. A Krisztit meg a Roli HD-t 2v1-be megöltem egy pillangókéssel, csak annyival. Őnál meg volt egy reménykardja, ami mindjárt mondom, 41 atakot dob, az enyém meg 17-et, mind a kettőt kinyírtam. Onnan van a kardja is. Alma nélkül nem érnek alma nélkül nem érnek semmit. Na, és igen, gyerekek, ki kéne őket bannoltatni. Szóval nem lehet játszani. Nem lehet játszani. Hiszem, hogy egyszer veszteni el vagy